Sziasztok srácok, üdvözlök minden kedves nézőt! Én Csuka vagyok, és ebben a videóban itt lesz velem Dominik, akit nem fogtok hallani. De írjon, köszönjetek nektek itt a chaten. Láthattok ott, köszönt. Úgyhogy ebben a videóban, nagyon hosszú videó lesz, több mint fél órás. SMP-n vagyunk fent, jelenleg most mi ketten. A Happy Günther és a Günther SMP szervere. Ez az első videónk ezen a szerveren, és itt az ászlónk, ahogy látjátok, ezt mi csináltuk. Igen, szerintem váljunk is bele, most izét építünk, cukornátfarmot, hogy a falusiakat tudjuk kereskedni, ugye? Azt, igen. Oliver meg feljött. De kész amúgy? Én alkázmusra lehet most megoldom, mert nem nagyon nő. Ez egy AFK-zus. Hát, hogy nincs most költség. Ja. Akkor konzol. Csak nekem ad, hanem magadnak, és akkor úgy jó lesz. Hát akkor konzol. Csak ne nekem ad, hanem magadnak. Micsoda? Hát a töltsért, nem azt akarod, hogy van vasunk? Vakunk? Raktam le 59-et a ládába. Hát akkor mit beszélsz, hogy nincsen töltsér? A költség az nincs? Hát akkor csinálj! Bro. Broken script. Jöjjön már a másik szerelem, kicsit gyorsabban. Hát igen, mert az ott fel van gyorsítva. Jó van. Hát az 20-asról felgyorsít, ez 20-asra van. Igen. Mennyi töltsér kell? 4? Egy darab. Egy darab, akkor csinálok 2-t. Hát ez olyan pedig. Meghozok akkor ládikót is. Azt hittem már megint esik az eső. Befostam volna rendesen. Na gyere. Ennyi volt egy stack izé? Megfigyelő meg izé, dugattyú. Hát ott még van 30. Akkor még ennek a megfelezed, akkor meg tudsz ide csinálni egyet. De bro, hát ez olyan begyűjtő rendszert akar, mint a másikba. Bocs. Te meddig elmegy, ezt akkor itt megcsinálod erre. Ide. Igen, jövök. Most miért? De akkor add már vissza. Kösz. De nem a... csak a töltsét meg a vizét kellett volna, de mindig. Csőfejű. Akkor kell nekem egy ilyen... Így. Nem tudom miért laggolok, guys, bocsi a laggolok. Sőt, laggolok, igen. Ez ilyen mellékes dolog. Oké, és így lesz, és akkor majd így ide jön majd a cucc. Oké, és A húzomfal következik, csak előtte húzott le egy falat. elvileg, ha dobok bele valamit, esetben ezt itt, akkor bele kéne menni ide. Nem. Nincsen belevezetve.
beledobok egy megfigyelőt, akkor ide kell belemennie. Jepp. Akkor ez így jó. És akkor itt lesz egy ilyen nagy chest, ezt majd itt lesz egy ilyen kis mini begyűjtőrendszer. Oké. Maradékat így visszaépítem. Ezt itt nem, mert ez itt jól néz ki. Csinálod a kövit? Csak még ezt kell megcsinálni. Mi? Csak még ezt kell megcsinálni. Oké. Guys, elnézést, ha laggolok. Nem az én hibám a lag. Én meg odaadom az alapanyagokat. Ide akkor megcsinálod a begyűjtőt ide. Gyere, gyere le. Gyere le. Gyere le. Várjál. Gyere le. Az előző nem úgy, hogy csináltuk, vagy volt? Előzőnél? Hát akkor rászámolsz még 1, 2, 3, 4, 5. Akkor 5 blokkot, és akkor úgy. 5 blokkot rászámolsz, azt hello. De ide adj egy vizes vödröt, vagy nem tudom. Vödröt, meg jeget, meg lapot. Vödröt, meg jeget, meg lapot adjál, azt megcsinálom. Ide gondoltam. Így. Micsoda? Mi? Hogy gond? Vagy mi bajod van? Nem értem. Így hogy csináltuk meg az eseményt? Vagy mi a dolgom? Így gondolom. Ez nem egyel feljebb kéne, hogy legyen? Vagy így? Fú, de pazd meg, de laggolok, geci. Nem laggolok. Ezt így. Az OBS miattam egyébként. Mert beledobok egy fenyőfa nyomólapot. Elmegy addig? Én rámenne, hogyha lenne víz. Ja, Ezt ki se kell szedni, várjam. ez nem jó. De beledobom itt a vödröt, akkor ez így... Akkor ez így jó. Jó, begyűjtőrendszer, pipa. Na jó van. Azt hiszem, hogy iratkozzatok fel, hogy a év végéig meg lesz a 2400 sub, akkor nézői game lesz a izén. Nem ezen a szerveren, hanem ide is sem, hogy lehet jönni, ha akartok, kommentbe írhatjátok a neveteket, ha szeretnétek jönni persze. A Dragon MC, ugye az a survival szerverünk, ott lesz majd ilyen kis nézői játék. És ez nagyon ilyen VIP az én csatornám. Most elmegyek egy kókuszgolyóért, addig szerintem csak látni fogjátok, hogy Dominik építget. Mindjárt jövök. Itt vagyok. Nem a vödröt, Kristóf. Vödröt? Mindjárt. Tessék, itt van. Hogy kell bele víz. Segít.
folytat. Ja. Ja, de Kristóf, ez amúgy még nem is az. Ez még nem a begyűjtőrendszer, ez a másik. Hát tudom. Hát akkor minek raksz a jeget? Én kivel vagyok? Mr. Reston kérdez, hogy ő kivel van. Interesen P-be. Aha. Nem tudom, hogy mi fog történni amúgy. Bemegyünk Oliverhez? Menjünk Oliverre hívásba. 5 percet. Ciao, Oliver. Csá. Mizus? Nincsen semmi, és oda mi van? Most videóban vagy, köszönj a nézőknek. Hello. Jó kis izé. Ilyen nem fogom megvágni, mert lusta vagyok. Tegnap is a Survival 1 az úgy ment ki, hogy ilyen nyersanyag. Ez is úgy fog majd kimenni. Na. Baj, ha vettem 2 darabra évit a tanúsító. Nem baj, csak majd legközelebb szóljál, amúgy semmi baj. Nyugodtan. Legalább megajándékoztad egy kis izével. Emeraldával, mivel. Meg cukornát farmot építünk, már most izével. Ez van-e? Ja. Te? Most mit csinálsz? Hát az lesz, hogy rárakom a ásomra. Nem, majdnem eltelik. De várjál, te most melyiken? A SMP vagy a izé? Ja, most a Dragon fejlődsz, Ja, Dragon? És mikor jössz fel, bro, már most voltam fel 2 percet, ez nem olyan, hogy izé játszottál, vagy nem tudom. nem most egyben voltam visszatanulni. Itt a Itt. Mr. Reston. Hello. Te Dominik. De ide nem kell ilyeneket csinálni, mert majd ide be fog csusszanni a cukornál. Jó van, akkor kilépünk, mert itt... Ciao, Mr. Redstone. IP akkor megvan? Utána majd velünk leszel, oké? Úgy hallottam, te jól PvP-zel, igaz? Azt csicseregték a madarak. Meg Levél is jól PvP-zik? Értem. Annyi a lényeg, hogy Levél az majd az ellenfeled lesz. Tehát, hogy... De most független leszhetsz is, és nem muszáj velünk lenni, de egyébként csak ha akarsz, csak akkor nyilván. Na jó van, akkor gyertek SMP beszélgető 2, mert ugye ott az én csapatom, és akkor ciao Oliver. Csá. Na, itt vagyunk. Na. Dominikot meg kell várni. Akkor most te fel fogsz jönni? Oké. Nice. Csak valami baj van. Már? Elfogyott a megfigyelő. Vagy mi a pisztol? Akkor konzol. Ebben. Megoldás. Konzol. Egyébként most videóban vagy, Mr. Redstone. Szóval köszönj a nézőknek. Mondjuk nem fognak hallani. Tessék? Köszönöm nektek, annyira lényeg. De rákeresek a műsort ír. Oké.
És a levéllel mi van? Nem tudom. Nem tudod? Majd adjunk fullos szettet, majd felszerelkezünk téged. Oké. Majd amit akarsz csinálj. A csatlakozásos címhez azt odaírd. Fel tudsz lépni? XX Freezy az amúgy az a Dávid. Tessék? Redstone, mit kérdeztél? Nem értem. Ja. Azért van ilyen hosszú neve, mert Aternosszal van, annak meg nem egy rövid a neve. Azt ennyi. Jeget? Jó van. Bejegellek. Hogy megkészítettem a második fon. De akkor adjál a vizet, és még ne fedd el. Amúgy még nincs redstone. Majd Mr. Redstone az majd szarik nekünk. Redstone-t. Oké. Na adja a vizet. Várj, semmit neked a vizet. Aha, csak most folyamatosan tankolni kell a vizet. Tankolni. De bro, most elmentél már megint? Hát igen, hoztam vízre. Magamhoz tépésztettem a Redstone bácsit. Hú, milyen hosszú neved van neked? Szar a mikrofonod, nem hallunk. Tökéletesen. Halló, itt vagy? Gyere csak, gyere. Állj meg itt. De bejöhetsz. Mi bézünk, hát bejöhetsz, tessék itt. Itt a szerelésed. Becsuktad? Jó. Illetve. Hol vannak a... Ja, tudom, hol vannak a pajzsok. Illetve a zászlónkkal ellátott pajzsot is kapsz. Tessék. Ma csináltuk a zászlót, tehát nagyon jól néz ki, meg kaját is kapsz. Tehát munkára, amit akarsz csinálj. Amit akarsz csinálj. Körülnézhetsz, bármi. Most cukornál adozunk. Addig már van egy Kristus. Jó van. Ez egy szerencsét. Jó, és akkor ide még megy. Ide még megy kettő, nézd ide. Így. Igen. Aha, várjál, van még köszönöm. Csak most tudod mi a baj, Kristus? Mi? Mi a baj? Jó, hogy jöhet egy kis konflikt. Már termelt 20-at! Már termelt 20-at, az majdnem egy izé. A termelt 20-at, az már nagyon jó, Dominik. Jó. Másik szerelem picit.
javaslata, illetve a redstone szerkezet. Azért kellett vonzó. Vágsz nekünk fát? Tajgát. Tajgát vágj. Melyik? Az. Ez. Igen, ez. Vágjál, vagy nem tudom mennyi stacket, egy ilyen 4-et. Ez nem sok. És csak mi vagyunk hárman ott a szerveren. Igen, már most többiek nem tudjuk, hogy hol vannak. Amúgy 2 embert vettünk fel, téged meg egy másik gyereket. Kettős súly. Egy farm szerinted egy még kifér? Egy farm ide pont ki fog férni, ha akarunk csinálni. Oké. És hogy neked mennyi feliratkozód van? Mr. Redstone. 30. 30. Lehet, hogy nőtt. Mindig változik. Egy nap 31, másnapig már 30. Ilyen ez? Igen, tudok már. De most megnézem magam nálam. Telefonon. YouTube stúdió. Azt mondja, hogy 2381, tegnap 80 volt, felment egy feliratkozó. Ez jó, tök jó. Kisrakok egy videót. Már estekor megvan. Az nice. Rakok valami CapCutot. Ezt a barkában kell. De most látom, nincs is hatékonyságra. Hát ez PvP-re van, nem arra, hogy fát szedjünk meg ilyenek. Tudom. De élesség sincs. Hát a sújtás az van baltára, élesig meg kardra. Tényleg most már a faszom Jaj. Hát, nem tudom, most hirtelen. Most hirtelen így nem tudom. Ez csak ez a shortsot csinálok. Dominik megcsinálja a farmot. Tudom, guys, igazából nem minden nap fog majd menni ki videó. Hát shorts vagy videó, vagy live az nagyon nem fog. Egy valamilyen videófajta biztos. Szóval ez ma fix info. Tegnap videó meg shorts ment ki, azelőtt csak shorts. A videó meg shorts. El kéne engedned azt, ami a múlt... Nem lehet tudni, hogy meddig bírja az ember.
Akkor még szedjél 2-t, és akkor meg leszünk. Én majd ezt a nagy farmot, ezt a 3 farmot, mert még erre még megy 3 farm, tehát még lehet, hogy arra is, nem tudom. Samminamina. És nem mondod, hogy én beestem ide. Harmincöt. Egy exercise bookos Ferike lesz. Majd a shorts, guys. Kung Fu Panda. Ez a videó, ez majd kint lesz az én csatornámon, meg a Dominiknek a csatornáján, a Smiley úron. Majd iratkozzatok fel arra is. Ugyanez kint lesz. 2 helyen lesz gyakorlatilag kint. Szóval igen. Több helyen lesz kint ez a videó. És akkor egy műveletet osztottam ezt a területet. Nice, kösz. És a videóidat nézem. Mr. Reston. De majd ugye raksz ki erről a sorozatról egy videót? Tessék? Azt mondta, hogy igen. Oké, akkor igen. Köszi szépen. Én tolmácsolom. Mi? Add majd egy jégek, meg a nyomóratokat. Jó van, lerakom én. Csak egy szót mondok neked. Bazd meg. Mármint, hogy... Volt a videó. Ez volt a videóban. Nem tudom miért így szedem ki, de most fogadd el. Amint tudok majd streamelni, kötelességem lesz az, hogy streamelek. Meg egy jobb videókártyát veszek, mert ez így nagyon szar. Szarra állagolok. Oké, meg vagyunk. És akkor ide is majd csak egy falut kell felvenni. Ja. Hát ő majd egy streamben kezded a szerveren. Tessék? Hát lehet egy streamerek majd leszed a szerveren. Nyugodtan. Meg vagy fázva? Beteg vagy mi? Mert ilyen orrhangod van, azt izé. Nem. Csak ilyen a hangod? Meg... Ne sértődjél, mert nem akarom megsértődni. Hát ilyen a hangom. Értem. Dominik, te kivetted a izét? Mivel visszarakom, azért kellett, hogy tudjak ültetni, mert hogy az is elfogy. Ja. Mindjárt néztek a... Na, az nice. Ügyes vagy. Na, akkor mehet ide is egy réteg. Ide is. Ide is. Ne fedd le, hát még egy réteg kell rá. Mi? Hát még egy réteg kell rá, hát még akarunk. Ó, Nem tudtam egyszer szerintem olyan egészség. hát igen, csak hogyha akarunk egy réteget, akkor tudjuk, jó? Akkor le kell fedni. Mert? Például rám. Mert? Na akkor mire ütetted a cikornádat? Hát akkor... Jó, mondjuk jó, akkor fedjük le földdel, akkor hozok földet. Hát tudom, ahol lesz a kővel fedem. Igen, mert az jelet kap a földön van. 53. Ennyi.
hova? Nekem ad ide. Hol vagy? Base-ben. Nincs volt, nincs, mert nem kaptam. Köszönöm szépen. Később. Annyi fát kivágtól, és szerintem már kopaszterület lett. Az lesz most. Kopaszterület lett. Dominik. Itt a földed. Az összes vezetőt. De először csak az első rétegnél fedd le. Majd jöhet a második rétegre. Azt mit csinálsz? És két volt olyanok is, hogy elfelejtette betenni a zümpodot. Én most beteragadtam a farkban. Kiszedlek, gyere. Mit csinálsz itt? Már kiszedlek itt. És akkor miért állnak meg a cukornádal? Ugrálgattam bele, korodtam a farkban. És akkor megállnak a cukornáda. Nem mennek tovább a égen. Itt is megáll. Itt megállt 2, bro, hát most ez nem tragédia. De ezt hogy csináljuk meg? Mert hogy ez így nem lesz jó. Hogy... És semmi megvan. Nem is semmi csinálni. Hát majd egy réteget csinálsz, és ott lesz a cukor. Tudom. Ami egyel fölötted, de mindegy. Aha. Na, akkor ide valahonnan szűrjük vizet. Amit sárkányt kaphatod? Mit? Sárkányt. Hát bent van dia, meg bot, azt csinálj magadnak. Oké. Elpróbálom beszélni. Aha, jó öreg is. Azért nem szedtek, jó, nem szedtek ezt. De összedi. Még el ki van víz. Itt nem kell csinálni semmit. Ja, jó, jó. De itt nem is kell lefedni, tehát hogy itt, ez ki fogja majd ide lökni, tehát hogy itt még lesz fal, le fog esni, és majd el fog menni. Tehát tetejét abból a falból fogom megépíteni, mint a redstone szeret, meg majd izé. Ja. Kidíszítem, vagy hogy mondjam. Ezt hogy lehet kidíszíteni? Nem mindegy. Most rakok rá szerintem egy zászlajt. Zászlajt, ami ugye, amit ugye lefoglalok hivatalosan. Zászlót, itt van a zászló. Három feleke. Ide előre. Akkor ide erre a részre, itt a begyűjtőre. Nem. Így és még ide. Így dafkolok. Nagy láda. Ott jönnek a... Majd nézem, hogy jön az izé. Cukornál innen. Megnézem, hogy az Oliver az... Nem. Nincs fenn a másikon.
ahhoz képest, hogy már mindjárt lesz egy egész nagy cukornátfarm, ahhoz képest, hogy mi jól haladunk. Majd bővíteni szeretném a várat. Majd a óceán felé. Úgyhogy az óceánt majd lefedjük homokkal, vagy földdel, vagy tudom is én mivel. Ezt majd mindjárt kijutom innen. Ezt itt lefedjük. És kihúzzuk ide a várat. Itt addig. És akkor kicsit nagyobb lesz. És akkor ott lesznek majd vegyítve az állatok, meg szortírozó rendszer, meg enchantoló, mondjuk arra külön házat akarok, de mindegy. Tehát eléggé nagy ilyen királyságot csinálni. A falusiaknak is ilyen jobb helyet. Amúgy lehet, hogy azt fogok csinálni abból a fából. Mert ez... Most a Dominik ezt ilyen mély palával építi, most mi ez? Mélypala tégla. Most ebből épít... Bazd meg. Most ebből építi azt... Mi? Baj van, Már. mert elszámoltam ezt a forsnészt. Hát most itt nézzek. Hát, hogy elszámoltam az első így van, a többi meg úgy. Nem baj. Akkor újra tervezés, egyik megnyitjuk. Már mind melyiket? Az egész, ez itt az első, plusz egyik megnyitjuk. De most akkor nem is működik. Várjál, ugye megmondom. Mr. Redstone, gyere ide! Gyere a base elé! Mr. Redstone, gyere ide! Van egy új favágós feladatod. Csókom mondott már, én most a bányában vagyok. Arra nincs szükség, de ahogy gondolod. Van egy nagy bánya, de nem tudom, hogy kell. Ide szeretnék... Mi a szar? Ez itt miért lett ez kikopálva? Ide szeretnék majd egy falusis üzét. Itt lesznek majd egy falusiak egy ilyen nagy házba. Ezt ilyen szaporítóház, vagy mi. Ez ki van ásolva a hely, úgyhogy nagyon nem kell. Na gyere! Van egy nagyon nemes feladatod. Innen az összes fát így vágd ki. Nézd, itt ezeket ne, csak ami ebben a vonalban van. Ezeket itt vágd ki. Ezek úgy nem tudom miért van így. És az egészet elhúzod egyel? Mert a többi is el volt, azt akkor ezt is el kell van. Ennyi idő, mire megcsinálod. Kész. Ennyi? Így lesz. Ez komoly. Ja igen, itt a sáv az nem volt meg normálisan. Itt meg, ide még kellenek a megfigyelők, mert amúgy ez már learadta volna régen. De guys, akkor én nem lezárom a videót, a cukornászfam így áll. Hogyha meg lesz a második szín, meg kiteszem bejegyzésbe, úgyhogy köszönöm szépen, hogy itt voltatok, itt volt velem Mr. Redstone, aki írjon a chatre egy köszönést, és sziasztok, vagy valami. Mert nem halljátok őt. Dominik is.
Na jó, köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Találkozunk a következő részben. Úgyhogy sziasztok, sziasztok.